Az újkori gyarmatosítás kora a 15. század végi nagy földrajzi felfedezésekkel kezdődött, miután az európaiak az Afrikát délről megkerülő tengeri útvonalon át eljutottak Indiába, és felfedeztek egy új kontinenst is, Amerikát. Ezt követően az Atlanti-óceán partján fekvő európai országok, Portugália, Spanyolország, Hollandia, Franciaország és Anglia, kihasználva technológiai fölényüket, gyarmatosítani kezdtek szerte a világon. A gyarmatok létrehozása az őslakosok alávetésére, munkaerejének kihasználására, a megszerzett területek természeti kincseinek nyersanyagainak kiaknázására irányult. A gyarmatosítás a 18. század derekáig jórészt Észak- és Dél-Amerika, Afrika és Ázsia partjain létrehozott kereskedelmi telepekre és erődökre korlátozódott. Célja a kereskedelemből származó nyereség maximalizálása volt. A 16.-18. század között a gyarmatosító országokban elért nyersanyagbőség, valamint a növekvő népesség ösztönözte az ipart, amelyben megjelentek a tömegtermelést megvalósító manufaktúrák, és élénkítette a kereskedelmet. Európa nyugati országai folyamatosan fejlődő kapitalista jellegű államokká váltak, és gazdasági, pénzügyi, katonai téren előnybe kerültek a közép- és kelet-európai országokhoz képest. A szabadversenyes kapitalizmus hatására fellazultak és fokozatosan eltűntek a feudális kötöttségek, és megteremtődtek a modern kor polgári államának gazdasági és társadalmi alapjai. A fejlődést az ipari forradalom első hulláma a gépek és gyárak megjelenésével még intenzívebbé tette, majd a 19. század második felében az ipari forradalom második hulláma új iparágaival, modern technológiáival teljesen átalakította a világot, és benne a gyarmati rendszert is. Ekkor már egy dinamikusan fejlődő gazdaság igényeit nem csak az országok vezetői, hanem óriás vállalatok és bankok képviselték, amik kizárólagos piaci előnyök, más néven monopóliumok megszerzésére és hatalmas profit elérésére törekedtek. A meghódított vagy gazdasági befolyás alá vont tengeren túli területek többek között stratégiai nyersanyagforrásokkal, befektetési lehetőségekkel, olcsó munkaerő alkalmazásával és új piacok megnyitásával kecsegtettek. Ezeknek biztosítására a fejlődő országokban megerősödött az a szándék, hogy a meglévők mellé új területeket hódítsanak meg, és a gyarmatokat egyre szorosabb gazdasági és politikai függésbe vonják. A 19. század a világ felfedezetlen részének feltérképezéséről, majd megszerzéséről és az ismert területek meghódításáról szólt, amiben a földrajzi felfedezésekben részt vett országokon kívül az egységessé vált és gyorsan iparosodó Németország, a fiatal Olaszország, valamint az Egyesült Államok, Oroszország és Japán is bekapcsolódott. A világ felosztása gazdasági versennyé és számos nemzetközi konfliktus forrásává vált. A világgazdaságban megfigyelhető új jelenségek és a gyarmatokat birodalommá szervező politikai szándékok miatt ezt az időszakot az imperializmus korának nevezzük. Az emberi történelemben már az ókorban és a középkorban is léteztek birodalmak, ezekhez képest az újkori imperializmus mögött összetettebb és bonyolultabb folyamatok álltak. Ebben a hagyományos nagyhatalmi versengés, vagyis más országokhoz képest minél nagyobb területek elfoglalása és a második ipari forradalom ipari és pénzügyi lehetőségei egyaránt nagy szerepet játszottak. A várható előnyök és haszon mellett azonban a birodalomépítéssel járó költségek is óriásiak voltak. Egyrészt az anyaország ellenőrzését vagy befolyását a távoli területeken hivatalnokokkal is és modern szárazföldi és tengeri haderővel kellett biztosítani. Másrészt a gazdaság megfelelő működéséhez szükséges vasutak és alapvető infrastruktúra kiépítése hatalmas összegeket emésztett fel. Az európai nagyhatalmak tudományos technikai fölényét, gazdasági pénzügyi hatalmát felsőbbrendűség tudat kísérte, és a hódítók meg voltak róla győződve, hogy a modern technika, a tudomány és a kultúra vívmányainak eljuttatása a meghódított területekre egy kulturális civilizációs küldetés beteljesítése. Ebben a gondolatkörben születtek meg a biológiai értelemben teljesen hibás első fajelméletek is, amelyek ráadásul megfeledkeztek a minden ember egyenlőségét hirdető keresztény világképről, és kétségbe vonták a polgári jogegyenlőség alapvető elvét is. Emellett szomorú tény, hogy a gyarmatosítás gyakran a helyi lakossággal szembeni lekezelő bánásmód, kegyetlenkedések, sőt tömeggyilkosságok kísérték. A 15. századi földrajzi felfedezések célja, a legvonzóbb távol-keleti területek egyike India volt, ahol az európai országok az egymás ellen harcoló királyságok ellentétét
és a vallási megosztottságot használták ki, hogy kereskedelmi telepeket, később gyarmatokat hozzanak létre. Az angol érdekeket az első Erzsébet angol királynő által kereskedelmi előjogokkal 1600-ban felruházott kelet-indiai társaság képviselte, ami a 19. századra már egyfajta gyarmati kormányzó szervként működött, és befolyása az egész félszigetre kiterjedt. Az angol gyarmati uralom alapját az angol iskolákban kiképzett indiai származású tisztviselőréteg és a brit tisztek parancsnoksága alatt lévő indiai zsoldosokból álló úgynevezett szipoly hadsereg jelentette. A 19. században az angol ipari tőke megjelenése ellentmondásos következményekkel járt. Bár a kikötők, vasútvonalak, távíróhálózatok, iskolák és gyárak felépülése a fejlődés látszatát keltette, az elsődleges cél a gazdag indiai nyersanyag források kiaknázása, a hatalmas indiai felvevőpiac megnyitása és a helyi gazdaság brit érdekeknek megfelelő átalakítása volt. A technikai fölény birtokában az angol ipar tönkretette a hagyományos kézműipart, továbbá a mezőgazdaságban az élelmezés szolgáló növények helyett nagy mennyiségben ipari növényeket, például gyapotot és lent kezdtek termeszteni. A brit elnyomás a társadalmon belül egyre fokozódó elégedetlenséget váltott ki, amely 1857-ben 3 szipoly ezred zendülésével nemzeti felkeléshez vezetett. Bár a felkelők megosztottsága és az angolok óriási haditechnikai fölénye miatt 1859-re sikerült a felkelést leverni, az indiai gyarmati kormányzat átalakítása szükségszerűvé vált. A kelet-indiai társaság befolyását megszüntették, India irányítását egy önálló minisztérium vette át, és a helyi vezetők érdekeit szem előtt tartó reformokat is bevezettek. 1877-ben Viktória királynőt India császárnőjévé kiáltották ki az alkirály által összehívott fejedelmek és főurak, amivel India jogilag is a brit birodalom részévé vált. Kínában az 1644 óta hatalmon lévő Qing dinasztia mandzsu eredetű császárai az elzárkózás politikáját képviselték, amely azt jelentette, hogy a tengeri határokat lezárták, és a földrajzi felfedezések kezdeti szakaszában megszületett kereskedelmi kapcsolataikat az európaiakkal nem újították meg. Kína egyetlen kikötőn, Kantonon keresztül exportálta a termékeit, porcelánt, selymet, teát és rizst, cserébe pedig csak jó minőségű ezüstöt fogadott el. A beáramló nemesfém stabilizálta a gazdaságot és ösztönözte a pénzgazdálkodás fejlődését. Az áruforgalom egyenlőtlensége miatt döntött úgy az angol kelet-indiai társaság, hogy találni kell egy olyan importcikket, amire nagy a kínai kereslet. Ez az árucikk a nyers mággubó nedvéből előállított altató és kábító hatású szer, az ópium lett. Indiában hozzákezdtek az ipari méretű termeléshez, és a jó minőségű és ekkor még olcsó szert nagy mennyiségben csempészték be Kantonon keresztül, hogy eljuttassák és megszerettessék a fogyasztókkal. Miután tömegek váltak az ópium rabjává, megkezdődhetett a szükségletek üzleti alapú kiszolgálása. Az illegális ópiumkereskedelem olyan méreteket öltött, hogy morálisan és gazdaságilag is veszélyeztette Kína biztonságát, ezért a császár 1839-ben betiltotta az ópiumkereskedelmét, a raktárakon lévő készleteket pedig megsemmisítette. Ez ürügyet szolgáltatott a briteknek egy háború kirabbantásához, amit a haditechnikai fölényüknek köszönhetően megnyertek. 1842-ben kikényszerítették a Nankingi szerződés aláírását, ami 5 kínai kikötőt az angol kereskedők szabad használatába engedett, Hongkongot Anglia örök tulajdonába adta, és Kínát jóvátétel fizetésére kötelezte. Az angoloktól elszenvedett vereséget más országok is kihasználták, és egyenlőtlen szerződéseket kötöttek Kínával. A háborús vereség és a külföldi kereskedők megjelenése csak fokozta a lakosság kiszolgáltatottságát, és az addig is kevéssé elviselhető terheit még tovább növelte, ami parasztfelkelésekhez és titkos társaságok megalakulásához vezetett. A legeredményesebb ezek közül a taipingok több tartományra kiterjedő felkelése volt, amelynek sikerült állammá szerveződnie. A mandzsu kormány nehéz helyzetét az európai nagyhatalmak további engedmények kikényszerítésére, Oroszország pedig területének gyarapítására használta fel, ezeknek biztosítékot pedig 2 újabb sikeres háború adott. 1864-ben a kínai kormány végül az idegen hatalmakkal való együttműködés mellett döntött, a segítségükkel felszámolta a Taiping mozgalmat. Ez viszont azt is jelentette, hogy a távol-keleti ország, megnyitva a piacait, a tőkés világtól függő félgyarmattá változott, ahol angol, francia, német és japán érdekszférák találkoztak.
A felkelő nap országa, Japán, bár volt császára, mégis az 1603-ban hatalomra jutó Tokugawa sógunok irányítása alatt állt. A középkori Japán feudális berendezkedésének az alapja a feltétlen hűség, ami a földbirtokos hadurakat, a daimjókat a sógunhoz kötötte. A földbirtokosok kísérete szamurájokból állt, akik fegyveres szolgálatra kötelezett vazallusok voltak. A szamurájok számára a katonáskodás az egyetlen méltó foglalkozás, életüket és viselkedésüket szigorú magatartási szabályok alakították. A Tokugawák szintén a külföldtől való elzárkózás politikáját folytatták, ezért az egyetlen nyílt kikötőben, Nagasakiban az áruforgalom erősen korlátozott volt, és teljesen a sógunok ellenőrzése alatt állt. 1853-ban az Egyesült Államok és Oroszország hadihajókkal fenyegetőzve kényszerítette ki további kikötők megnyitását, a kereskedelmi szabadság biztosítását és a nekik kedvező vámok elfogadását, ami viszont a sógun népszerűtlenné tette a Szigetországban. Az 1866-os év rossz termése ráadásul éhséglázadásba torkollott, amit a sógun ellenfelei a császári hatalom visszaállításának jelszavával használtak ki. Meggyengült helyzetén a sógun úgy akart javítani, abban reménykedve, hogy befolyásának egy részét megtarthatja, hogy a főhatalmat a 15 éves Matsuhito császárra ruházta, aki azonban 1868-ban teljesen új, modern kormányzati formát vezetett be. A japán történelem ezt nevezi Meiji restaurációnak, vagy a felvilágosult kormányzásnak, amely egy felülről bevezetett polgári átalakulást és nyugati mintájú modernizációt jelentett. Szó sem volt már elzárkózásról. Külföldi szakértőket hívtak az országba, és ösztöndíjasokat küldtek külföldre azzal a céllal, hogy a legkorszerűbb politikai, államigazgatási, ipari technológiai, kereskedelmi és pénzügyi ismereteket elsajátítsák és Japánban meghonosítsák. Az államigazgatás mintáját a franciáktól vették át, a hadsereget porosz példanyomán modernizálták, a haditengerészet számára a brit modellt tartották a legjobbnak. Az ipari és pénzügyi módszerek leginkább az Egyesült Államok belihez hasonlítottak. Japán az első és abban az időben az egyetlen olyan ázsiai ország, amely az önálló tőkés fejlődés útjára lépett, és a 20. század elején a rendkívül gyors fejlődésnek köszönhetően a nagyhatalmak közé emelkedett, és külpolitikája a térség hatalmi viszonyainak átalakítására törekedett. Az afrikai partok mentén a 15. századtól kezdve hoztak létre telepeket, kereskedelmi állomásokat, erődöket és kikötőket, de a kontinens belső részének feltérképezése csak a 18. században kezdődött meg. A híres európai utazóknak, köztük a nemzeti hősként tisztelt skót orvos David Livingstonenak és Sir Henry Morton Stanleynek csak a 19. század végére sikerült feltérképezniük a Nílus, a Niger, a Kongó és a Zambézi folyókat, és többé-kevésbé ekkor kezdték felismerni, hogy a kontinens mennyire gazdag ásványi nyersanyagokban. Az 1870-es években az európai hatalmak Afrika területének csak mintegy 10%-át uralták közvetlenül, a gyarmatok leginkább a partvidékhez közel vagy a fent említett folyók mentén helyezkedtek el. A század utolsó negyedében kezdődött az európai nagyhatalmak közötti versenyfutás Afrikáért, aminek eredményeképpen 1914-ig elfoglalták és két független állam kivételével felosztották egymás között a földrész teljes területét. A legnagyra vágyóbb elképzelés a briteké volt, akik az érdekszféra megteremtését az egyiptomi Kairótól a dél-afrikai Fokvárosig futó vasútvonal mentén képzelték el. A nagy földrajzi felfedezések utáni évszázadokban az atlanti rabszolgakereskedelem miatt 10-12 millió embert szállítottak át az amerikai kontinensre. A 18. század elejétől ezt kizárólagosan brit kereskedők bonyolították, amíg 1807-ben az angol parlament be nem tiltotta ezt a tevékenységet. Ennek ellenére az Amerikába irányuló rabszolgakereskedelem felszámolását csak a század közepére sikerült megvalósítani. Az utolsó ismert rabszolgahajó 1859-ben kötött ki az Egyesült Államok partjainál. Ami a legdinamikusabban fejlődő ország az Egyesült Államok nemzetközi kapcsolatait illeti, 1823-ban James Monroe elnök hosszú időre meghatározta az unió külpolitikáját azzal a nyilatkozatával, amely szerint az Egyesült Államok ellenáll az európai befolyás kiterjesztésének az amerikai kontinensen, de nem avatkozik be sem az európai belpolitikába, sem az európai államok gyarmati ügyeibe. Az Egyesült Államok érdekszférájának megerősítése, leginkább pénzügyi és gazdasági befolyásának kiterjesztése egyértelműen az amerikai földrészre és a karibi térségre korlátozódott.
Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!